Úthálózat, víz, áram, gáz, csatorna, 20 éve elérhető közművek az ország hátrányosabb helyzetű régióiban is. Verőce sajnos e tekintetben is rendkívül elhanyagolt település. Sajnos itt megszokott dolog, hogy a szennyvizet a kertbe, gumicsizmát a tűzre, évente pedig féltengelycseréket az autókba. Álljon itt például csak egy 2018-as DNRV-s adat. Verőcén 2100 darab vízbekötés és 980 darab szennyvíz rákötés található. Ez 44%-os közműrákötöttség. Hogy mit is jelent ez pontosan? Képzeljen el egy pontosan akkora medencét, mint ez a verőcei focipálya. 1 méter mélyen fölengedve szennyvízzel. A kb. Pont ennyi mocsok landol havonta a falunk talajában és a szomszéd kertjében. Ön szerint jól van ez így? Ha nem, akkor kérem június 9-én szavazzon rám és képviselőjelölt a csapatomra, és addig is kövesse a Facebook oldalunkat és a www.újverőce.hu oldalt.